Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a Mixed Realities, és hát új horrorjáték ismét, most a horrorok napjait éljük itt a csatornán, ez nem más, mint az LMV2, hát az egyet is nagyon szerettem, de hát az 10 éve volt, már kicsit homályosak az emlékeim, azt tudom, hogy nagyon jó volt, és hogy a vége nem happy end volt, vagyis hát valahol ott ragadtunk a tóban a főhőssel, Ellennel, ugye a feleségét kiszabadítottuk, de az árny lény ott tartott minket a sötétségben. Hát elméletileg a második rész innen folytatódik, itt veszi fel a szálat. Csak 2 karakterrel mehetünk, magával Ellennel, az eltorzult másik dimenziós New Yorkban, és egy FBI ügynök csajjal talán, azt hiszem. Úgyhogy kemény lesz, újra fénnyel harcolunk az árnylények ellen, meg hát mindenféle mással is. Állítólag nagyon jó lett a játék, hát a gépigény az brutál, tehát ez brutál. Konzolos apin fut még a kód a játék alatt, nem optimalizálták teljesen még PC-re, úgyhogy a minimum is azt hiszem 2060, de egy 3070-nel is 540p-be talán elmegy 30 frame-mel. Hát én most Full HD-ban tolom, mindent föltoltam ultrára, Ray Tracing-gel. Megnézzük, hogy a 3090 hogy birkózik meg, vagyis hát én már megnéztem, azért nagyjából hozta a 60 frame-et, hát azért az is elég siralmas Full HD-ba, de szép a játék, úgyhogy kezdjük is el. Na, gyenge pontja, le kell égetni róla a sötét pajzsot, és a gyenge pontja előjön, és azt tudjuk ütni, vágni neki, király. Max Payne is feltűnik benne, legalábbis az a karakter, aki régen a Max Payne-be. Ben vagyunk a sötétségben, igen, a tóban rekedtünk. Innen kell kiírnia magát a főhősnek valami sztorival. Hát ezt hogy oldja meg, arra kíváncsi leszek. Áldozatok és szörnyek voltak csak benne, igen. Hát ja, igen. Össze kellett szedni a darabjait a műnek. Hát nem. Hát nem az a vég volt, az biztos. Az biztos, fölzabált élben ott ragadtunk. Maga a történet a szörny. Ó, dicsak a döglött szarvas. Na de jó. De emberek agyát szállja meg. Ez a valami, ami ki akar jönni a tóból. De egyszer már megakadályozott egy író az első részben, állítólag. És ugye mi, mint ihleti válságban szenvedő költő, keveredtünk a szigetre. Ez ki a gyász? Gusztán néz ki. Ez az ellen? Nem hiszem, nem volt kopasz. Mire van szüksége megmutatni? Ott a bull, kim van a bull-e. Na hát szépen megy, nézzük meg az adatokat. Nézzétek, na, 55 frame. 55 frame csóró. Jó, hát ott megy egy 60-as, de ha kicsit sűrűbb a cucc, azért ott lemegy 60 alá, és akkor még nincsenek fények. Na jó van, azért csak bírni fogja, és a kihasználtság is elég nagy, 91%. Ez kemény, 260 watt, ahhoz képest a procit alig eszi. Na jó van, haladjunk. Ki ez a gyász? Legalább az alsó gatyája megmaradhatott volna. Az ott mi a fasz? Semmi. És tudom, hol vagyunk, meg hogy ki ez. De rossz helyen van, azt látom. Hopp. Hát... Valaki ott van. Itt vagyok, Api. Elmentek, igen.
Valaki itt morog nagyon. Ó, és a horrorról jut eszembe. Van még egy játék a tarsolyomban, a Don't Scream, amit este fogok kipróbálni. Ott az a lényeg a játéknak, hogy iszonyat élethű állítólag a grafika, egy erdőben ilyen Blair Witch módra kell dzsalni. Közben egyfolytában jumpscare-ek és paráztatás, és amint sikítasz vagy ordítasz egyet, vagy bármi olyasmi hangot adsz, a játék újra kezdődik, tehát ki kell bírni ordibálás nélkül. Hát arra kíváncsi leszek. De azt majd csak este próbáljuk ki. Ó, a legjobb helyre megyünk, bazd meg. Hátja Isten. És tudom, merre menjek. Valami itt mászkál. Hát remélem jó felé megyek. Nem tud futni ez a csoró. Az meg a szívinfarktust hoztad rám, te rák. Vagyis hát egy szarvas. Ó, hogy rohadjál meg. Ez jó volt. Na, hát ilyenekkel tele lesz a játék, ugye párszor fogok ugrálni szerintem. Remélem a Don't Scream is legalább ilyen. Ez az ellennek a feje volt, úgy láttam. Nagyon komolyak a hangok. Nagyon para. You can sprint. Na, végre kijött a sprintelés opció. Hát ez mondjuk sprint, ez erős túlzás. Egy csórónak ilyen lengőbrével itt futkosni az esőben nem lehet túl jó. De legalább valamennyire fut. Mi ez? Ez mi a fasz volt? Valami ánylény volt már. Kurva jó. Arra fölfele tudsz menni, csoró? Nem. Szerinted mit látok? Szerintem semmit. Arra nem is tudok menni. Akkor lehet, hogy itt kell valamit átdzsalni. Hát az sem lehet. Hát erre biztos nem. Pedig ott van valami út, oda kéne fölmennem valahogy. Hát csóró itt nem tud fölkapaszkodni meg ilyenek. Hogy a gyászba menjek oda. Csoróházi. És nem tudja kikerülni ezt a szart. Hát pedig csak arra. Azon milyen hangja van. Rohadt sötét. Van valami ház. Az meg. Ott van valami fénye. Menjünk a fényre. Csak nem tudok. Jó van. Egy autónak a lámpája. De kik? Nem biztos, hogy csoró. Mindenhol jönnek api. Hát ezt leszedik. Így. Azt szétvágták csórót. Mikor a szektások. Így. Csóró palit felhasogatta rendesen. Kikapták a szívét.
Na, valaki kileste őket. Csórópali. Itt a tó. A szoptató. Itt van benne Ellen. A feleségével nem tudom mi lett, azt tudom, hogy kiszedtük, vagy kiszabadult, arra emlékszem. Ellen Wake 2. Nagyon jó. Eddig jó. Jó para. Game saved. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm Na, sorry I've az been ki? gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. Ja, akkor biztos, hogy a Just work stuff. rendőr gondolom. De Mom, Dad and I FBI-nek. are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. Back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love Ott you. lesz itt show neked, This is az what biztos. happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Azt hiszem talán, nem Unreal Engine 5-ös még, ott a Max Payne-val nézzetek. Ott ül. Berakták, elég sok Logan thinks you should ilyen try kis cheering up. meglepi van a játékban, ilyen mindenféle utalás erre arra a játékra. Ez például Max Payne-ből a csávó. Csak kicsit komolyabban le van már modellezve. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Max Payne bácsi. Király. Jó néz ki nagyon. Szóval ő nem tudom, hogy Unreal Engine-ese. Cauldron Lake. Cauldron Lake, ez az igen, ide illető az autó is. Na, én lett a meló, gondolom meg kell nézni a hullát. És olyan rossz az a muff. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear. Hát lehet. Invitation. Na jó van. Visszatérés első fázisa. Szépen megy, jó van, nincs nagyon baj. Memorizing before we get swallowed up by the trees. Mondtad a búrád? Ja, igen, ő az. I should take Kurva a jó. look at that map. Mutasd ezt a térképet. Cauldron Lake. I think I hear someone. Could be a deputy. I can go take a look. Hey, over here. Ahogy? Hey there. Agent Casey, right? Ja. Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Na mi van? Saga Anderson. I'll be leading this case. Igen. Seems you already know my partner, Alex Casey. Én vagyok a Gyere, ő meg a Max Payne. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, The federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Az biztos.
What can you tell us about the crime scene? Az jó. Get into that, Thornton. Igen, kikapkodták a szívét. There are some organs that are currently outside the victim's Így kell adni, igen, hivatalosan. but you know, inside. De hülye ez, atya úristen. Csoró. Were there any witnesses? Yeah, Igen. a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, cried Thornton. But don't worry. Sheriff Breaker took him back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here, waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Hú, ez nagyon sötét csoró. Na, engedj már be, bazd meg. Azt mondja, made Deputy Thornton. Oké. Na most itt ránézünk a frame-re. Kíváncsi vagyok. Oda nézzetek, 30. 30 frame, gyerekek. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. Ja, igen. Clues and work the case. Az agyában van. Mind Place. És itt tudja összerakni az ügyeket. Igen, itt majd tudunk fejleszteni, meg ez, meg az. Hát itt megvan a 60 frame, de hát ott az erdőben egy erős 30-as volt. Csoró. Csoró 3090-es is küzd. Na nézzük a caseboardot. Worth taking another look. Ott vannak a gyilkosságok. The Cowden Lake Murders. Hasza. Hasza, eltűntek. A gyilkos módszere. Hát igen, a szívkiszedés. Chest trauma. Hát ez az. Killer profile. Hát az nem nagyon van. Fasza. A térképünk. Jó. Akkor ez a caseboard, ez a Mind Place. Ben vagyunk az agyunkba. Jó, kimehetünk. We're just getting started. Let's head down a hill to the crime scene. De jó néz ki. Az. Kemény 30 frame-ünk van, gyerekek. Egy kicsit itt, nem mondom, hogy zavaró. Azt hiszem, hogy kicsit itt visszaveszünk. Mondjuk egy texture resolution. Legyen csak high. Így sincs minden padlón. A ray tracing is csak épp hogy. És mégis ennyire zabálja a csorót. Jobb lett? Aha, hát valamivel. Jó lesz, ez azért nem zavar, nem azt mondom, hogy zavar, csak csoró. Küzd. És ez csak Full HD. Mi lenne egy 1440p-be? Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Na tessék. Crack cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring?
You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? Whoa. Vissza is kell mászni, anyukám. Szép nagyon a grafika tényleg. Hát kíváncsi vagyok, valami patch jön hozzá. Kis javítás PC-re, hogy jobban fusson. Most jött ez az 1.06-os, de hát nem sok minden változott. Hát kurva szép, az biztos. Jó néz ki ez az erdő. Jó van, tiplizzünk rá, Api. Sose érünk oda. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Pofázik valami idióta. Cauldron Lake. Itt vagyunk, Apikám, fú, igen. Deputy Thornton, I take it. Thornton. That's me, at your service. Szép Ready to get gyerek. this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. General Store. Nem ezen volt? Ja, ott van, aha. FBI, huh? Az, That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. az. Those are real? You guys hiring? Hú, ez nagyon hülyék ezek ketten. Shall we? Itt van csóró. Kikapkodták a szívét rendesen. Ó, szegénykém. De meg van puffadva. Fú. Now, this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Jó néz Thanks, ki. Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the corpse. Igen, azon voltam én is. Csóró. Aha, itt lehet valamit nézni. Body is positioned on the table. Ritualistic. Igen. Helyezzük el. De hova? Vagy mindegy? Jó, akkor mondjuk föltesszük ide. Cauldron Lake Murder Scene. Ja, majd ő Another body tudja. turns up just as we arrive in town. Fasza, igen. Coincidence? Húha, van egy kis nyomozgatás, The killer left collect. the heart right next to the body. Igen, kidobta a szívet. Megzavarták Bruising csórót. on the wrist from the cargo straps holding him down. Igen, csóró. Spaniferrel Inside kötötték stab le. wound. Chest cut open. Heart removed. Hát ja. Szegény Pali. Benyalta rendesen. Think saga.
Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Mhm. Fasza. Who is our victim? Who killed him? Csoró. Need to find more clues. Large Igen. amount of blood on the table. Hát The jó, hát victim died persze. here. Ez itt halt meg, az biztos. Szegényke. Benyalta rendesen. Kukába valami. Multiple people were here. Multiple killers? Igen, hát mivel szekta. Gyanítom, hogy többen voltak. Vagyis hát láttuk, hogy igen. Hát meg valaki sörözött. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Hát igen, Was it for a camera? megzavarták csórókat a Someone was drinking szektások. beer. They spent time here. Waiting. Hogy itt vártak volna. Gondolod? Elképzelhető. Más nem nagyon van. Legalábbis itt. No. Jó, persze, hogy no. Ezt csóróhoz kell raknom. Makes sense. Boot prints indicating multiple killers. Hát ja, Quite the party. ez nem biztos. Fasza. Beszélnünk kell ezzel a gyökérfejűvel. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. Nightingale. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. 13 éve jött ide. Until now. Nightingale. Nightingale, ismerős ez a név. Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Idióta. And sisters. Nightingale. Fasza. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. Hát azt nem csodálom. Ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Kirúgtak csórót. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Hát? Nightingale went missing 13 years ago. 2010. Same as all the other victims. Igen. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Az biztos. Hát igen, akkor tűntünk el mi is. És ezek szerint az a pali is.
For now at least. Ez a pali is akkor tűnt Not el. sure. És most előkerült. Csoróházi. Na jó. Elméletileg meg vagyunk ezzel. Mink van. Casey Nightingale went off the deep. And FBI fired him. Thornton. Látta utoljára. Nah. Hogy hova rakjam? Ha nem engedik, akkor csak a végig kell szálakat vinni. Ezek szerint. Keep trying. Ezt nem ide kéne rakni. De a másik az nincs itt. The victim, ja, ott van, bocsánat. Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. És el is tűnt. Fasza. Jó van, Bobby. Itt talán végeztünk. Ó, ott a fegyverünk is. Nem baj, ha nálunk van. Ez a gyors hajolás, jó. És itt van valami ebben a házban. Nem vagy a lámpánk, vagy valami. Ja, bocsánat, nem azt akartam, de ez se. Ezt. Én is a lámpa. Investigate the crimes, can learn about the killer. De biztos nem tudunk bemenni. Vagy itt körbe kell sasolgatni. Menjünk fel arra. Találunk itt is valamit. I'm gonna Környéken. go check something out. Be right back. Got it. Hát ha visszajövök. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Szarik rá. Nice talking to you too. Nem nyitotta ki a Bobby. Még egyszer próbáljam meg. Addig nyomogatom, meg nem engedsz be, Bobby. Lake House. Ez nem enged be, ez a kis köcsög. Hát lehet, hogy valahol azért be lehet jasszázni. Mondjuk itt. Biztos nem. Hopp, itt valami szekta jel. Mi van ide írva? Confused. Follow the step. Wash your hands. Anderson, Take the chicken out of the let's get back fridge. to work over here, can we?
A Hát creepy ez... twig sculpture? Wonder what's inside. Nyisd ki, I should Api. take a look around for a way to open this thing. Ja, össze kell raknom azt a szart. Mi volt az? Várjál, hogy tudom megnézni. Tripod. Igen, ez nem érdekel. Hol volt az a jel? Valahol itt volt a földön pedig. És fölvette azt, hogy mit csinált ezzel. Logan's charm, pisztoly, handgun. Volt valami jel, igen, de meg nem mondom mi. Ki kell valahogy nyitnom. Akkor itt még körbe sosolunk. Itt valami csövös bánatok voltak ott egy balta. Maga a helyszín. Meg a házba talán be tudok menni. Fú, de csöves. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Nagyon jó, van zseblámpa fasza. Így ezt a putri telepet. Aha, ott a jel. Szóval nem tudjuk meg megjegyezni. Ott is egy. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Van ez a egymás melletti szar. Háromszög meg egymás alatti, ez a kettőben megvan. Egy kérdés, hogy mi a sorrend. És itt is van az egymás mellett, így eltolva. Csak melyik az első, melyik az utolsó, mi? Nézzük, hogy bejöttünk. Most van egy ilyen is. Hú, bazd meg. Ó, de hát itt tele vagyunk mindenféle jellel, gyerekem. Semmi sem biztos. Mondjuk mind ugyanaz, tehát csak ez a három van. Nem, mert van egy ilyen is. Azt mondja, warning to fellow trespassers. Túl sok itt a jel. Hú, hűtőn is van, bazd meg. Ott is van, mindenhol van. Ezt nem lesz könnyű így kinyitni. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do.
Hát más nincs, vannak itt mindenféle jelek. Hoppá, ez főborult Api. Van az, ez csak mi a sorrend? Az. Az. Hát ennyi azért nem is volt szerintem. Össze kell néznem. És az. 1, 2, 3, 4, 5, úristen, na mondjuk már egyformák. 6, 7, van itt egy csomó. Az anyádat rák. Ez a csöves íromány. Ezt rakd össze, Api. Azt mondja, igen, van itt fel, igen. Secret machinery ready to activate it to press the button, de mi fasz ez? Gyerekeim. Jöttünk valamire? Csak ennyi van egyelőre. Ezt kurvára nem tudjuk kinyitni. Ebből aztán számomra nem sok derült ki. Azon kívül, hogy ide van firkál minden szar. Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Attól még nem ugyanaz. Na mennyi volt itt? 2, 3, hát 3 van, úgyhogy 3-at kell kitalálni. Volt az, volt ez. Úgy látom, hogy ezen csak 3 van, ugye? Vagy 4. Nekem csak azokat kell használnom. A többi az Bobby. Vissza kell mennem. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Hopp, itt is van. Na nézzük, ilyenünk biztos van. Ez egymás melletti. Egymás fölötti is talán van. Olyat nem tudom, hogy láttam-e. Azt hiszem, olyan is volt. Ezek ugyanazok már. Olyan is volt talán. Bassza a szád. Ezt nehéz lesz így kitalálni. Nézzük így.
Hasza. Ezt így jó lesz kitalálni. Nem lettem okosabb. Ez egy wash hands. Ja, várjál, bazd meg! De hülye vagyok. Most meg a kezed. Tehát akkor az első a fürdőszoba. Take chicken out the fridge. Akkor a hűtőn. És take nap. Na nézzük. Azt mondja, akkor csap. Utána a hűtő. Jó van, de hülye vagyok, bazd meg, most kapcsoltam. Jó, hát kicsit lassan ugrott be. This whole mountain used to be an active volcano. Tehát a Imagine the fürdőszoba. force it took to carve this crater out of Itt the van. earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Wash hands. Akkor az az ferde. Utána az egymás. Na nézzük. Csak összejön. Ez. Ez. Azért a szótos van rend, várjál. Wash hands. Take chicken out of the fridge, take a nap. A hands-es volt ez. Fridge-es volt ez. Hát ezt nem értem. Wash hands, take chicken out of the fridge. Lehet, hogy be kéne néznem a hűtőbe. Kinyílik vajon egyáltalán ez a csövös bánat hűtő? Nem hiszem. Nem nyílik ki, Api. És itt az egymás fölötti van. A wash hands, ez így az eldöntött. Hey, Logan's birthday is coming up. Nagyon jó. I need toy ideas. Toys. She's 14, Casey. Ja, akkor nem sok játék kell. So, what do I get her? Get her a book. Something weird and dark. Maybe that'll get her back into reading. Wash hands. Csak megvan. Akkor jó volt, csak az előbb rosszul fordítottam be. Na mi ez? Don't take anything if you are one of the trees. Gyere. Találtunk itt valamit. Egyszerű. Nem már talán nincs szar se.
can't go any further. Water's too deep. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. Aha! Manuscript fragments can be used to upgrade weapons. Szállítunk fegyvereket fejleszteni. Nagyszerű. Aha. Again and again. 3 van, úgyhogy itt még nagy fejlesztés nem lesz. UFOs. Valami elhagyatott kemping. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Hát szemét az van itt bőven. De sokszor. Amit valakik kártyázgattak. Serezgettek. El voltak ezek itt. Jó kis dzsuva van. Egy gitárre. Ez bizony zárva. Valakit írogatott.
Fasza. Vissza kéne mennem a helyszínre. Annyira eljöttem, hogy azt se tudom, hol vagyok. Talán erre. Ez levisz a tóhoz, mi? Hát, akkor ide biztos nem jövünk. Szépek a fények is. Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Ez csak visszavisznem. Nagyon másszuk a sziklát. A faszba vagyok már. Cauldron Camping. Mi a fasz? Ott is van egy házikó. Deutsch hat. Hasza. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Hát igen. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I need my daughter. Nincs itt semmi. Cauldron Lake, which lake? A gyászba vagyok már. Ez mi? Which lake? Jó, ez a fa, igen, valami fa. Emelkedett itt ki. Ez az a fa. Jó nagy.
Furcsa is a hangja. De nem lehet átmenni rajta. Nem kis fa. Kurvára vissza kéne találni. Nagyon eljöttem. Hey, Logan's birthday is coming up. I need toy ideas. Toys. She's 14, Casey. Okay, so what do I get her? Get her a book. Something weird and dark. Maybe that'll get her back into reading. Gyere. Megtaláltunk a fegyverhez egy kis tuningot. Erre már lófasz és esti fény. Ez volt a kis ház. Van a folyó, vagy mi az? Tó. Most már nézzük egy térképet, mert teljesen eltévedtem. Itt vagyok. Itt van az investigation. Pont a hátam mögött van. Mindegy, itt fölmegyek. És akkor vissza lefelé. Egész jó körbenéztünk. Mára vissza kell találnunk. Igen, itt lesz. A gyerekek, jó körbenéztem. Forest can be a dangerous place. Maybe I should call David. See how Logan's doing. They're fine, Anderson. What's got you so worried? I just feel bad being gone so long. Kell profilozni itt a dolgokat. Itt nincs semmi. I want to walk around for a minute. You know where to find me. Szerintem profilozzuk meg most már itt a dolgokat. Footprints indicating multiple killers. Quite the party.
They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Olyan a profilozás. Subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Na jó, rakjuk össze a csávót. Hogy néz ki ez a gyász? De szép. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him Az as a biztos. threat. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. Az biztos, és ellen is benne Was van. there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Igen, onnan mászott ki csóró. Nightingale szegény. Még valami? Más nincs. Vissza a caseboardhoz. Feel the Nightingale came from the lake, but why now? De nem furcsa, hogy a vízbe jött. It's not a lake. It's dark. He was there too. Fasza. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Ezek a gyilkosságok. Alex Casey. Lunchboxes. Caledon Riggs murder. Cold case. Alex Casey lunchbox. Aha, hasonlít rá, mint Finding a amit case of találtunk. lunchbox out here can't be a coincidence. Há, igen. Another message. Úgy tűnik. Újabb üzenetet hagyott nekünk a bánat. Keep trying. Find evidence. Itt van. Think. Nem teszi ide ez a fasz. Na, The lake is connected to Nightingale somehow. hát valahogy biztos. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Hol van ez a gyász? Kell mennünk a tóhoz. Hol tűnt a csávó? El is ment. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Ezzel letalálok a tóhoz. A gyász. Ez kell a térkép. Ott a térkép. Kell mennünk a tóhoz. Aha, itt fedeztem fel már a terepet. Le kell menni. Jó nagy ez a tó. De valahogy csak letalálunk.
Nem kicsi. Itt volt az a gyász. Itt volt a camping. Összeszedtük, amit lehetett. Nem jó felé értem, úgyhogy vissza kell menni. Hál' Istennek. Most sem lesz jó. Itt már van egy út arra. Elméletileg. Elméletileg ez már lehoz. Aha, itt is vagyunk. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. I didn't know trees got that big. Gives me the Akkor az a fa. You need to get out more. Ez nőtt ki It ide. is kind of creepy though. Ez nőtt ki ide, ez a fa. Ott van valami. Tracks. Nyomok. Nightingales? Na igen, innen They come jött out ki. from under the boulder. Fasza. sense. There's a piece of paper on the ground. Innen jött ki a csávó. Valahogy. Innen indult. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Ja, ezt már az Lines írta. scratched out and edits added with a pen. Ellen. Like a manuscript. Page of a story. Az. Killer left a message. It's for us. The text is about us. Na tessék, az hogy? The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Na tessék. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. Na tessék. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Ellen írja, hogy meg ki tudjon jönni. Someone's been watching us. Na tessék. Sick game with us. Hát elég You're beteg. right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. The I should page. profile Nightingale about this page. Na szága agyába bemegyünk. És kell rakni itt a dolgokat most már. Várja, cases. Itt van. Vissza a gyilkosságokhoz. Footprint. Hol rakjam a footprintet? Victim came from. Think. Innen a fából jött csoró. I think he Pedig. came from the lake. But his tracks make no sense. Hát igen.
Hát valamit néz, az biztos. The manuscript page. Profiling the page. We found a page in the woods. A story about these events. Előre meg volt írva. Hát igen, írja a sztorit az ellen. His words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Na jó lesz. Meg kell boncolgatnunk majd. The manuscript case bar. Jó van, kezd összeállni a dolog. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Ó, bele kell néznünk a hullába, király. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Mehetünk a boncolásra, király. Akkor menjünk. Mert hogy most gyalog? Ó, az meg, azt hittem, hogy... Na, de fussunk. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about You made it back. control. Good. Deciding what happens to who. Visszajöttünk, te Don't dankóros. let it drag you in. Too late. I'm already hooked. Na tessék, hát I igen. hope you didn't get stuck in any of those big Beakadtunk. puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Na tessék. I'll do it myself. Na, and akkor megcsinálom Sheriff én. called. A boncolni He's is got the tudunk. bookers at the Oh Dear Diner in town. Passza. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Na, shortcut key megvan. Thanks. Menjünk Let's get vissza the car. Bright Drive to Fallsba. Bright Falls. Na Talk to these tipli. witnesses, the bookers. Igen. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Tiplizünk, Seems gyerekem. like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Andrew. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Jó, szól a kocsi. Aztán volt parkolás. És jó fele megyek, bazd meg. Fogalmam sincs, hol ez a farok. Aztán jó felé megyünk. Aztán el lehet tévedni. Na, itt van végre. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the dock. Csak kijutottunk. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but
I'm thrilled to be here for this mystery. Hát igen. Na itt van Brightfall. Ó, de jól néz ki. Majdnem olyan, mint egy film. No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Kurva jó. Elég élethű. The Ki az diner's az just ideje up the ott? waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Már kávézni akar. Hát gyerekek. Azt hiszem ebben a részben most ennyi fért. Kurva jó játék. Azt kell, hogy mondjam, nagyon jó. Az első rész is jó volt, sőt annak még volt egy kiegészítője is, amit mondjuk már nem vittem végig, csak kipróbáltam, az nem volt nagy szám. Most viszont a fősztorinak végre pontot tehetünk a végére, és én nagyon kíváncsi vagyok rá, itt Max Payne urasággal. Kurva jó. Kurva jó a játék, gyerekeim. Csak hát kell az atomerőmű, úgyhogy na mindegy, azért mindenkinek ajánlom, aki szerette az előző részt, ez kurva jó lesz. A következő részben innen fogjuk folytatni. Kommenteljétek, lájkoljátok, és találkozunk a következő részben is. Sziasztok!